Jó napot kívánok! Államtitkár úrral és főorvosasszonnyal tisztelettel köszöntjük Önöket. Február 10-én új beutazási rendelet lép hatályba az Ausztria területére történő beutazással kapcsolatban. Az új beutazási szabályok értelmében minden Ausztria területére történő beutazást megelőzően online regisztrációt kell kitölteni, illetve a beutazás követően mindenki köteles hatósági házi karanténba kerülni 10 napig, és a beutazás követő 5. naptól van lehetősége a beutazónak ingyenes PCR vagy antigén teszt elvégeztetésére. A rendelet hatálya nem terjed ki az ingázókra, a szükségszerű mezőgazdasági vagy erdőgazdasági munkát végzőkre, a személyforgalmi tranzit és a nemzetközi tranzit teherforgalomra, valamint a sürgősségi orvosi ellátásban részesülőkre. Tehát mondta, február 10-én lépnek ezek a szabályok életbe az Ausztriába történő beutazással kapcsolatban. Most pedig átadom a szót dr. György István államtitkár úrnak, az oltási munkacsoport vezetőjének. Tisztelettel köszöntöm Önöket! Az operatív törzs mellett működő országos oltási munkacsoport vezetőjeként szeretnék beszámolni Önöknek az oltás jelenlegi menetéről és az eheti oltási tervről. Továbbra is a rendelkezésre álló vakcina mennyisége határozza meg terveinket, hiszen oltani csak vakcinával lehet, abból pedig továbbra is sajnos kevés van. Ezért csak ütemezetten és kis szakaszokban tudunk haladni, amíg nem jönnek meg a nagyobb, több százezres vakcinaszállítmányok. Az oltási terv első két szakaszát lezártuk, az egészségügyben dolgozók és az idős otthonok kampányszerű oltása január végén lezárult. Természetesen a második oltásokat rendben, időben be fogjuk adni, és azoknak, akik kimaradtak a kampányszerű oltásból, részükre is biztosítani fogjuk továbbra is a vakcinákat, de most a preferencia csoport az a legidősebbek oltása, és a későbbiekben ismertetni fogom, hogy az oltási terv az milyen más életkori szakaszoknak az oltását fogja megkezdeni. Február első hetén indítottuk a harmadik szakaszt, elkezdtük a regisztrált legidősebbek oltását. Az elmúlt 4 napban folyamatosan zajlott az oltás a kórházi oltópontokon és a házi orvosoknál. A rendelkezésre álló vakcinákkal eddig 35.299 idős embert oltottunk be. Ma is folytatjuk még az oltásokat. A házi orvosok döntő része rendben teljesítette a rábízott feladatot. Minden házi orvos 6 idős embert kellett, hogy megszervezzen a kórházi oltópontos oltásokra. Ezen felül több mint 1000 házi orvosnak tudtunk a múlt héten egy-egy ampulla Moderna vakcinát adni, amiből 10 embert oltattak be. A házi orvosok, oltóorvosok és segítőik eddigi munkáját ezúton is hálásan köszönjük. A munka azonban még messze nem ért véget, megyünk tovább. Ezen a héten folytatjuk a regisztrált legidősebbek oltását, ugyanígy a házi orvosoknál és a kórházi oltópontokon. Ehhez az eddigi 2 vakcina helyett már 3 vakcinát tudunk használni. A házi orvosoknak egyrészt a kedden érkező Pfizer vakcina szállítmányokból tudunk oltóanyagot biztosítani, a hét második felében Moderna vakcina szállítmányt is várunk, abból is fognak kapni a házi orvosok. A hétvégi szállítás függvényében ezeket a jövő hét elején tudjuk majd felhasználni. Sajnos most sem lehet nagy mennyiségekre számítani a vakcinákból, és nem is tudunk minden vakcinából minden házi orvosnak adni. Egyszerűen nincs elég vakcina az országban. Nagyjából 1-2 ampulla vakcinára lehet számítani. A pontos elosztást a házi orvosokkal egyeztetve véglegesítik a megyei oltási bizottságok. A kórházi oltópontokon is folytatódik a regisztrált legidősebbek oltása. Ott az orosz Sputnik vakcinát fogjuk használni, mert annak tárolási hűtési feltételei a kórházakban jobban biztosítottak. Ebből a múlt héten 3000 ember oltására elég bevizsgált vakcina állt rendelkezésre, és így őket fogjuk majd oltani, tehát 3000 embernek az oltására lesz lehetőség, és további 20.000 adag bevizsgálása folyamatban van a Nemzeti Népegészségügyi Központban.
A megyei oltási munkacsoportoknak a házi orvosokkal kell most is megszervezniük a praxisokban a regisztrált legidősebbek közül a kórházi oltópontos oltásokat. Közülük most a krónikus betegségekben nem szenvedő regisztráltakat fogjuk oltani. Természetesen, ahogy eddig is, ezután is a házi orvos, illetve az oltóorvos dönt arról, hogy ki oltható és ki nem. A szombaton érkezett AstraZeneca szállítmánynak köszönhetően a 60 év alatti regisztrált krónikus betegek oltása is elkezdődhet. Ez az oltóanyag nagyon könnyen kezelhető, nem igényel speciális körülményeket, ugyanakkor ezt a vakcinát az előírásoknak megfelelően a 60 év alattiaknak tudjuk adni. Ezért ezzel a vakcinával egy újabb célcsoport is megnyílik az oltási rendben. Ez azt jelenti, hogy amellett, hogy folytatjuk a regisztrált legidősebbek oltását, mellettük a 60 év alatti krónikus betegek oltása is megkezdődhet, a vakcinák alkalmazási előiratainak megfelelően abban a preferencia csoportban oltjuk az adott vakcinát, amely az oltóanyag szempontjából az első. Az AstraZeneca szempontjából az első ilyen csoport a 60 év alatti krónikus betegségben szenvedők csoportja. Az eheti oltásokhoz szükséges vakcinák kiszállítása, logisztikája a hét közepéig megtörténik. A házi orvosok pedig ezúttal is megkapják a legfrissebb listákat a praxishoz tartozó regisztrált oltandókról, és megkapják az oltóanyagok minden szükséges dokumentációját. Az AstraZeneca oltásához a 60 év alatti regisztrált krónikus betegek listáját a regisztrációs és az egészségügyi adatok alapján fogják megkapni. Az oltás szempontjából kockázatos krónikus betegségek, a szív- és érrendszeri, a krónikus tüdőbetegség, a krónikus vesebetegségek, a daganatos megbetegedések, a magas vérnyomás, a cukorbetegség, és ide soroljuk a transzplantáltakat is. A házi orvosok ezúttal is megkapják a megyei oltási munkacsoportoktól a pontos feladatokat. Ők fogják felhívni az oltandókat és egyeztetni azt, hogy pontosan mikor kerül sor az oltásra, és ki az, akinek kórházi oltópontra kell majd mennie. Ha ezt a család nem tudja megoldani, akkor a házi orvos betegszállítót is szervezhet hozzá, ez esetben ajánlott a családi vagy külső segítséggel történő szállítás, amennyiben ez nem lehetséges, akkor pedig a betegszállító igénybevétele. A megyei oltási munkacsoportokat végig látogattam a fővárosban és a megyékben, már 18 helyszínen jártam a 20-ból. Ezen a héten újabb két helyszínnel befejeződik a megyei oltási munkacsoportok látogatása és feladat kiszabása. Nagyon jók a tapasztalataim, hiszen ezekben a megyei oltási munkacsoportokban nem csak a Védelmi Bizottság állandó tagjai, hanem a kórházi főigazgatók, a házi orvosok kollegiális vezetői, népegészségügyi vezetők, tiszti főorvosok, szakemberek és minden olyan szerv részt vesz, akik az oltási folyamatban a maguk tudását hozzá tudják adni a legeredményesebb végrehajtáshoz. Mindenhol elmondtam, ahol eddig jártam, hogy azt a választást hasonlóan az EU tagállamokhoz nem tudjuk biztosítani, hogy az adott oltóponton rámutasson az oltásra megjelent személy, hogy melyik vakcinát kéri. A választás joga abban az értelemben viszont kétszeresen is biztosított, hogy egyfelől abban, hogy beoltatja-e magát valaki, vagy sem, másodszor az éppen rendelkezésre álló vakcinával beoltatja magát, vagy sem. A vakcinák alkalmazási leírataiban foglaltak szerint egyformán biztonságosak és alkalmasak az immunizáció elérésére. Mint ahogy az már sokszor elhangzott, a vakcinák rendelkezésre állásának függvényében szervezzük az oltásokat, az oltópontokon, az oltóhelyek száma, az ütemezett oltási szakaszban az országban több mint 5000, a tömeges oltási szakaszban pedig több mint 7000. Ezek a kórházakban, szakrendelőkben és háziorvosi rendelőkben vannak, ezért nincs szükség egyelőre arra, hogy egyéb oltópontokat vonjunk be, hogy stadionokban oltsunk. Szükség esetén vannak tartalékhelyszínek, akár a szavazóköri helyiségek is, amelyekről már korábban beszéltünk,
vagy más létesítmények, de a jelenlegi tervek szerint az egészségügyi szolgáltatói intézményrendszer az oltásokat saját intézményrendszerén belül be tudja adni. A házi orvosok oltásával kapcsolatban annyit szeretnék még mondani, miközben hálásan megköszönöm nekik a hétvégi és a múlt heti teljesítményt, és azt, hogy szervező munkájukkal, orvosi tevékenységükkel hozzájárultak az eredményes oltásokhoz, hogy a 18/1998-as MN-rendelet oltóhelyként definiálja a házi orvosi rendelőt, és oltóorvosként pedig a házi orvost. Az oltási folyamatot a legnagyobb óvatossággal és biztonsággal, de minden rendelkezésre álló vakcina eloltása mellett tervezzük, hogy mielőbb vissza tudjuk állítani a társadalmi kapcsolattartás békeidőbeli állapotát, az egyének, családok egzisztenciáját, a munkahelyek működését, az ország normál rendszerinti működését, a fenntartható gazdasági növekedési pályát is, amelyre a magyar gazdaságnak minden képessége megvan, széles társadalmi összefogás mellett meg tudjuk oldani, és így tudjuk a legeredményesebben végrehajtani az ország átoltottságát. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük szépen, államtitkár úr. Most ismertetem az elmúlt hétvégén a védelmi intézkedésekkel összefüggésben végrehajtott rendőri intézkedéseink adatait. Az elmúlt hétvégén összesen a maszkviselési kötelezettség figyelmen kívül hagyása miatt 610 személlyel szemben intézkedtek rendőreink, így meghaladja a 24 ezret azon rendőri intézkedéseink száma, amelyet a rendelet hatályba lépése óta a maszkviselési kötelezettség figyelmen kívül hagyása miatt végeztünk. 495 személlyel szemben intézkedtünk, mert a 10 000 főnél nagyobb lakónépességű település területén az önkormányzati rendeletekben elrendelt maszkviselési kötelezettségnek nem tettek eledet a közterületen, illetve a rendeletekben meghatározott nyilvános helyeken. Az elmúlt hétvégén a tömegközlekedési eszközön, illetve a tömegközlekedési eszközök várakozó helyein 38 személlyel szemben, a kereskedelmi üzletekben és bevásárló központok területén 77 személlyel szemben intézkedtek rendőreink a maszkviselési kötelezettség figyelmen kívül hagyása miatt. A kereskedelmi üzletekre, szálláshelyekre, szabadidős létesítményekre vonatkozó korlátozó intézkedések megszegése miatt ez idáig 824 rendőri intézkedést végeztünk. Ebből az üzemeltető, illetve a tulajdonos felelőssége 214 esetben volt megállapítható, míg az üzletek korlátozott nyitvatartására, illetve a bentartózkodás tilalmára vonatkozó szabályokat ez idáig 610 szegték meg. A január 30-án hatályba lépett szabályok a vendéglátó üzletekre szigorúbb rendelkezéseket vezettek be. Amennyiben az üzemeltető vagy a tulajdonos felelőssége megállapítható a védelmi intézkedések megszegése miatt. Az elmúlt hétvégén két vendéglátó üzlet 60 napos ideiglenes bezárásáról hoztunk döntést. Szombaton az egyik szombathelyi pizzériában, annak is a rendezvény tervében 17 fő tartózkodott a rendőri intézkedés során, vasárnap a Heves megyei Boldog településen lévő italból az üzlet tulajdonosának az utasítására nyitották ki ezt az üzletet, ahol az alkalmazott tartózkodott, illetve a rendőri ellenőrzés időpontjába két személy, akik szeszes italt fogyasztottak. Mint említettem, az üzlet 6 hónapos ideiglenes bezárására kellett intézkednünk. Kijárási tilalom adatok. Az elmúlt hétvégén összesen 1656 személlyel szemben intézkedtünk a kijárási tilalom megszegése, illetve a közterületi magatartási szabályokra vonatkozó rendelkezések megszegése miatt. Így összesen a jogszabály hatályba lépése óta 35554 rendőri intézkedést végeztünk. Az elmúlt hétvégén is ellenőriztük a koridorokat, 252 rendőri intézkedést hajtottunk végre, így a beutazási korlátozásokról szóló kormányrendelet szeptember 1-i hatályba lépése óta ez idáig 11335 volt a rendőri intézkedések száma a Magyarországon személyforgalomban történő tranzitálási szabályok megszegése miatt. A hatósági házi karantén adataink a hétvégéről. 24.774 helyszíni ellenőrzést végeztek rendőreink, illetve az elrendelt hatósági házi karanténok száma a hétvégén 5.977, így a mai napon az érvényben lévő hatósági házi karanténok száma 15.847-es. A hatósági házi karantén elektronikus ellenőrzését szolgáló mobiltelefonra tölthető informatikai alkalmazásra regisztrált felhasználók száma 1.686. Magyarország határátkelő helyein jó ütemben lehet áthaladni, kisebb határvárakozási időre kell számolnunk, tehergépjármű forgalomban a belépő oldalon
Röszke autópálya, illetve Tompa közúti határátkelő helyen. Itt egyaránt 2, illetve 2 órás várakozási idővel kell számolnunk. És a végére a büntető eljárási adataink. Tavasz óta összesen 529 büntető eljárást rendeltünk el a járványüggyel összefüggésben. Ezekben a büntető eljárásokban ez idáig 103 gyanúsítottat hallgattunk ki. És most átadom főorvosasszonynak a szót. Jó napot kívánok, üdvözlöm Önöket! Az elmúlt napon 1160 fő új regisztrált koronavírusos fertőzött személyt detektáltunk Magyarországon. Sajnos 65 beteget elveszítettünk. Ők valamennyien krónikus megbetegedésben szenvedtek, köztük olyat most nem találtunk, akinek ne lett volna már korábban valamilyen betegsége. Tudjuk jól, hogy a magas kockázati csoportba tartozóknál súlyosan, szövődménnyel és esetleg fatális kimenetellel zajlik a betegség. Ezért oly nagyon fontos, hogy megvédjük őket a fertőződéstől, és ha a fertőződéstől nem is sikerül megvédni mindenkit teljes mértékben a fertőzésnek az elkapásától, a koronavírusos fertőzéstől, a súlyos, szövődményes lefolyástól, illetve a halálos megbetegedéstől viszont igen. Erre alkalmas mindegyik vakcina, amelyet Magyarországon engedélyeztünk, használunk, akár az Európai Gyógyszerügynökség, akár pedig a Magyar Egészségügyi Hatóság tette ezt. A gyógyultak száma napról napra örvendetesen növekszik. A mai napon 281.839 főt tartunk nyilván, aki a járvány kezdete óta felépült a betegségből. És ami a legörvendetesebb, hogy ennél is jóval nagyobb már meghaladta ezt a számot, azoknak a személyeknek a száma, akiket először legalább egy védőoltással beoltottunk. A mai napon 289.042 fő kapta meg már az első védőoltását valamely oltóanyaggal, és 107.592 fő megkapta már a második oltását is. Ők a második oltást követő 1 hét 10 nap múlva már védettnek tekinthetők. Az ő számukat igyekszünk növelni minden lehetséges módon, hiszen abban reménykedünk, hogy ez egy olyan védelmet biztosít számukra, ami a szövődményes, illetve a halálos kimenetelű betegségektől védi őket, és véd mindnyájunkat, akik oltakozunk. 3717 fő még mindig kórházi ápolásra szorul, tehát látjuk azt, hogy bizony vannak, akiknél súlyosan zajlik a betegség, és 295-en lélegeztetőgépen vannak. Minden lehetőséget és alkalmat megragadunk ahhoz, hogy vakcinát szerezzünk. Ahogy az oltási munkacsoport vezetője, államtitkár úr már részletesen elmondta, hogy milyen terv mentén haladunk következetesen, nyilvánvalóan azt tartjuk szem előtt, hogy a legesendőbbeket védjük meg legelső körben, és így haladunk tovább, aztán abba az irányba, hogy végül is mindenki számára tudjuk biztosítani az oltóanyagot. A szombati napon megérkezett az AstraZeneca-nak az oltóanyaga is. Ez egy vektorvakcina, 2 oltásból áll ennek a beadása is, és ahogy hallottuk, könnyebb az oltóanyagnak a kezelhetősége, egyszerűbb. Nem igényel olyan extrém körülményeket, mint mondjuk a Pfizer vakcinája, amit tudjuk, hogy -70 fokon kell tartanunk, és egy kicsit nehezebb
kisebb, egy kicsit logisztikailag nagyobb kihívást jelent számunkra. Az AstraZeneca vakcinája tartható 2-8 fok között, tehát ugyanaz az oltóanyag hőmérséklet, mint ami általában az oltóanyagoknál megszokott, ugyanígy az influenzánál, illetve a gyermekkori kötelező védőoltásoknál is. Ezért könnyebben tudják oltani bármely oltóhelyen, hiszen ezek a hőmérsékletű hűtőszekrények mindenhol rendelkezésre állnak. Egy picit szélesebb az a range is, amit engedélyez az oltóanyag gyártója, hogy az első és a második beadás, oltóanyag beadás között milyen időintervallum teljen el. Ezt a gyártó 4-től 12 hetes intervallumban állapította meg. Az oltási munkacsoport úgy döntött, hogy természetesen alkalmazkodva a többi védőoltásnak a dinamikájához is, és ahhoz, hogy minél előbb a teljes védettség kialakuljon, 4 hétben határozta meg Magyarországon az AstraZeneca-nál a második oltás beadásának az időpontját. Az AstraZeneca-val a 18 és 60 év közötti krónikus betegeket fogjuk oltani. Ezt azért tesszük, mert ugyan a gyártó nem szabott határt alapvetően az életkornak, azonban nem rendelkezik a klinikai hármas vizsgálatban elegendő információval, nem véli elégségesnek azt a vizsgált szemét, akit magas, a legmagasabb életkorban vizsgáltak. Elképzelhető, hogy ez a jövőben változni fog, de a maximális óvatosságra törekszünk minden tekintetben, ezért döntöttünk a 60 éves korhatár mellett. A másik vakcina, amiről mostanában több szó esik, az orosz Sputnik V vakcina, amely szintén egy vektorvakcina, mint tudjuk, tehát két oltásból áll szintén. Megvizsgáltuk azt a tételt, amely először beérkezett az országba, és örömmel tájékoztathatom önöket arról, hogy valamennyi paraméter vonatkozásában megfelelőnek találtuk. Ez is egy többlet biztonsági elem, amit a Nemzeti Népegészségügyi Központban vizsgálunk, hiszen bizonyos elfogadott standard paraméterek mellett még egy megerősítése annak, hogy ez a vakcina hatásos és biztonságos. Különböző paramétereket vizsgálunk, így például azt is nézzük, hogy maradt-e olyan vektorvírus komponens benne, ami esetleg mégis szaporodna, ilyet nem találtunk. Milyen a szennyezettségi foka, ezt is rendben találtuk. Különböző paraméterek mentén rögzítjük azt, hogy ez a vakcina biztonságosan és főképpen hatásos módon felhasználható immunbiológiai készítményként emberi használatra. A Sputnik vakcina esetében leírja a gyártó azt, hogy bizonyos krónikus betegségekben kellő óvatossággal adjuk. Ezért döntött az oltási bizottság úgy, hogy ezeket a krónikus betegségeket egyelőre kihagyjuk a Sputnik vakcinával történő oltakozásnál. Noha tudjuk azt, hogy Oroszországban sincsen semmilyen határ, nincsen sem időben korhatár a Sputnik vakcina beadására vonatkozásában. Azonban úgy gondoljuk, hogy a lehető legnagyobb biztonságra törekedve, megtartva a vakcinák iránti bizalmat a lakosságban,
ezt a módszert alkalmazzuk egyelőre, hogyha más információ, többletinformáció is jut még számunkra előiratban, vagy bármi egyéb formában, hiszen ismert önök előtt is, hogy a Lancet című meglehetősen nívós orvosi hetilap beszámolt a klinikai hármas fázis eredményeiről, és rendkívül jó hatásfokúnak minősítette a vakcinát, és biztonságosnak. Tehát az ismeretek bővülésével az alkalmazási előírat is változhat. Ezt a biztonságosságot, hatásosságot nekünk mindenkor, amennyire csak ez lehetséges egy veszélyhelyzetben, szavatolnunk kell, hiszen a célunk az, hogy a bizalom megmaradjon a vakcinák iránt, és erről a KSH újabb adatokat is közölt. Nagyon örvendetes, hogy míg a járvány kezdete idején, illetve a védőoltások alkalmazását megelőzően csak egy 15%-nyi fő szerette volna oltatni magát, ez most már majdnem 50%-ra felment ez az arány. Nagyon fontos az, hogy biztonságos vakcinákkal rendelkezzünk, bárhonnan is jöjjön az a vakcina, és ezért meg tudjuk védeni a lakosságot. Természetesen ezeket a kautélákat figyelembe véve, amit mondtam, az oltó orvos mindig eldönti, hogy melyik vakcinával oltja azt a szemét, akinek valamiféle olyan betegsége van, ami az előbbiekben felsorolásra került, és esetleg mérlegelést igényel. Az Európai Unióban is igyekszünk megtartani azt a kedvező átoltottsági helyünket, amelyet látunk, publikálunk, tudjuk, hogy ez alapvetően a vakcinák mennyiségétől függ, azonban azt is kell, hogy lássuk, hogy ami beérkezik az országba, az gyakorlatilag mindegyiket eloltjuk. Tehát egy olyan megfeszített, határozott munka folyik Magyarországon, ami mindenképpen a bizalomkeltő, és abban az irányba, hogy ki fogunk lábolni ebből a járványból. A lakosság közel 3%-a oltott már Magyarországon, az európai átlag a mai napon 2,7%. Vegyük észre, hogy a járvány zajlik. Itt van velünk a koronavírus, itt van velünk a mindenféle mutáns változata, amelyeket ismerünk, és azok is, amelyeket talán még nem is ismerünk, hiszen maga a vírus természeténél fogva állandóan változik. Éppen ezért rendkívül fontos, hogy kövessük a védőoltásokat beadását követően is azt a fertőződési rátát, amely mégiscsak előfordulhat a lakosság körében. Tudjuk jól, hogy egyik vakcina sem biztosít 100%-os védelmet, ugyanakkor rendkívül jó hatásfokról számoltak be a különböző közlemények. Ebben az egészségügyi veszélyhelyzetben minden hatóság, a Nemzeti Népegészségügyi Központ is, és az összes magyar hatóság, aki teszi a dolgát annak érdekében, hogy a lehető legjobb minőségű, legnagyobb számú vakcina rendelkezésre álljon. Vannak olyan feladataink, amelyeket egy kicsit háttérbe szorítunk, de számos olyan feladat a Nemzeti Népegészségügyi Központnak, ami nem tűr halasztást, folyamatosan végeznünk kell. Ilyen például a fertőtlenítő szerek bevizsgálása is, és a szűrővizsgálatok szervezése, és számos más egyéb feladat. Természetesen ebben a helyzetben minden más egyéb kérést megelőz
a pandémiának a kezelése, hiszen itt emberi életeknek a megmentéséről van szó. Számos adatszolgáltatási igénnyel fordulnak hozzánk. Én kérem mindenkinek a türelmét, mert természetesen amellett, hogy ez folyamatosan teljesítésre kerül, úgy gondolom, hogy ezt is meg kell, hogy előzze az emberi életeknek a védelme, és az az oltási terv, annak az oltási tervnek a következetes végrehajtása, amely nélkül ezt a járványt nem tudjuk kezelni, és a kivezető utat nem találjuk meg a járványból. Úgy vélem, hogy ez mindent meg kell, hogy előzzön. Néha érdekes kérdéseket kapunk, ezeket is megpróbáljuk teljesíteni. Kérem szépen a türelmüket, és kérem szépen a feladatoknak a súlyát, annak teljesítését a járványügyi virológus és egyéb nagyszámú szakemberre bízni. Köszönöm szépen a figyelmüket. Köszönjük szépen, főorvosasszony. Most ismertetem a főorvosasszony részére érkezett megkereséseket. Az első magyar hírlap. A jelenlegi ismeretek szerint tartósabban közöttünk maradhat a vírus, ezért évről évre be kell oltani a lakosságot, vagy a nyáj immunitás hatására eltűnhet a vírus. Erre nem tudunk még válaszolni. Tehát sok olyan ismeret gyűlik nap mint nap, láthatják önök is, amely magára a kórokozóra, a vírusra nézve tartalmaz újabb és újabb információkat, és természetesen ehhez kapcsolódik az újabb információk szerinti vírusnak a viselkedési módja járványügyi szempontból. Nagyon fontos azt tudnunk, hogy mint ahogy emlékeznek önök is a brit mutánsnál, az úgynevezett reprodukciós rátát, tehát a megfertőzni képes egyéneket jelentősen felgyorsította ez a mutáció. Ezért egy folyamatos figyelőrendszert működtetünk magára a kórokozóra és a járványügyi adatok feldolgozására vonatkozóan is. A kérdésre konkrétan válaszolva annyit tudunk mondani, hogy mindegyik variáció elképzelhető jelen pillanatban, tehát a tudósok is ezt vizsgálják, hogy vajon egy olyan mutáció következik-e be, amely egy kicsit megszelidíti a vírust, és tulajdonképpen a többi régebbről ismert koronavírus közé besimítja, ezért szezonálisan fog újra jelentkezni, mint például az influenza, tehát évről évre oltakozni kell, de halljuk azt is, hogy több vakcinagyártó már állítja a saját vakcinájáról, hogy több évre fog védelmet biztosítani. Ezt valószínűleg csak visszamenőleg fogjuk igazolni, látni. Második kérdésünk. Aki csontvelő transzplantáción esett át egy vagy két éve, ők megkaphatják-e a koronavírus elleni vakcinát? Általában tudok válaszolni, ami természetesen egy-egy konkrét személyre nézve sohasem alkalmazható. A szervtranszplantáción átesett betegek mindenképpen védendő csoportba tartoznak. Természetesen nem mindegy a transzplantáció időpontja sem, mennyi idő telt el a műtét óta. Minden esetben az oltóorvossal, illetve a kezelőorvos és az oltóorvos egymással történő konzultációja fogja meghatározni, hogy egyes transzplantáción átesett személyeket védőoltásban részesítünk-e, és melyik védőoltással oltunk. Következő kérdésünk főorvosasszony részére, Dunántúli Napló. Amennyiben a második oltás beadása akadályokba ütközik, mondjuk betegség miatt, mi a teendő?
Semmilyen védőoltást nem adunk akut megbetegedés esetén, sem az új koronavírus ellenit, sem pedig mást. Ekkor meg kell várnunk a gyógyulás időpontját. Tisztelettel kérem, ha valakinek időpontja van, már pedig van, hiszen az első oltás alkalmával megkapja a második oltási behívásnak az idejét is, akkor kérem szépen, hogy telefonon jelezze az oltóközpontnak, hogy nem tud megjelenni a betegsége miatt, hiszen ezzel is segíti a munkát. Egy másik oltakozót be tudnak hívni a helyére. Ő maga pedig ugyanezzel a telefonhívással együtt egy új időpontot tud foglalni magának, és hogyha a kezelőorvosa gyógyultnak nyilvánítja, akkor pótlásra kerül az oltás. Következő kérdésünk, Kelet-Magyarország. Az oltásnak van-e felső korhatára, vagy ez kizárólag a fizikai állapottól függ? Elvileg az oltások többségének nincsen életkori felső határa. Mindig az oltóorvos dönt, hogy mérlegelve azokat a kockázatokat, amely egy-egy személy az egészségi állapotánál fogva visel, illetve az oltással járó kockázatot, természetesen ilyen is van, mindig is volt, ez egy orvosi beavatkozás, minden beavatkozásnak van bizonyos fokú kockázata. A kettő mérlegelésével dől el tulajdonképpen, hogy melyiknek van nagyobb haszna. Az a tapasztalatunk, és azt mondhatom, hogy a világ tapasztalata, hiszen rengeteg védőoltást beadtak most már új koronavírus fertőzés ellen is, hogy az oltás felvétele lényegesen kisebb kockázatot hordoz, mint annak az elmaradása. Jellemzően éppen azokat a sérülékeny csoportokat szeretnénk megvédeni, akik egészségi állapotuk miatt vagy életkoruk miatt fokozott kockázattal rendelkeznek. Következő kérdésünk, Vasnépe. A bentlakásos szociális intézményekben véget értek az elsőkörös oltások. Mi történik akkor, ha a második oltás valamilyen okból elmarad? Például COVID-fertőzés vagy más megbetegedés megjelenése az intézményben. Nem probléma-e, ha nem 21 vagy 28 nap múlva, hanem később adják be a második oltást? Egy picit a szóhasználaton korrigálnék, tehát éppen az imént mondtam, hogy nem marad el, nem maradhat el, hiszen a teljes immunitás kialakulásához szükséges a két dózisnak a megkapása. Ez ugyanaz a helyzet, amikor éppen egy idős otthonban vagy szociális intézményben nagyobb számú megbetegedés fordul elő, vagy valaki pozitívvá válik az első oltást követően, hiszen tudjuk, hogy akkor még nincsen kialakult immunitás, csak egy bizonyos fokig, egy bizonyos mértékig. Ebben az esetben pótolni kell ezt az oltást. Tudjuk jól egyébként, hogy az otthonokba is újra fognak menni az oltócsoportok, hiszen a második körös oltásokat is el kell végezni, de olyanok is vannak, akik szerettek volna oltakozni, regisztráltak is, de az első alkalommal voltak éppen betegek, akár másféle betegség miatt. Úgyhogy ezeket mind föl kell göngyölíteni, hogyha olyan személy akad, aki először csak nem volt beteg, csak bizonytalan, később viszont mégis úgy döntött, hogy szeretne élni az oltakozási lehetőséggel, kérem, hogy az intézmény vezető felé jelezze, aki az oltási csoport felé továbbítani fogja ezt az igényt, és kielégítésre fog kerülni. Következő megkeresésünket a 24.hu küldte, így hangzik. Mire kell felkészülni, ha valaki oltakozni megy? Van-e valami különösebb javaslat, evés vagy ivás előtte? Rendkívüli felkészülést nem igényel a védőoltásnak a beadatása. Ugyanakkor van néhány praktikus tanács, amivel egyrészt gyorsítani tudjuk a folyamatot, tehát azt megköszönjük szépen,
hogyha úgy érkezik az oltakozó az oltási helyre, hogy már kitöltötte a beleegyező nyilatkozatát, megvan a dokumentáció, ezt az oltóorvos gyorsan végig tudja futni, és így sokkal ütemesebben tud zajlani a védőoltás beadása. Azt kérem, hogy a szokásos napi rendjének megfelelően tegye azt, amit egyébként is szokott. Tehát mindenképpen javaslom azt, hogy étlen szomjan semmiképpen ne induljon el, hiszen egy kicsit az izgalom is munkál ilyenkor az oltakozóban, lecsökken könnyen a vércukor szintje, és egy nem kívánatos rosszullét következhet be. Bőségesen fogyasszon folyadékot, akár vigyen is magával. Azt is kérjük, hogy az öltözködésénél is vegye figyelembe azt, hogy könnyen szabaddá tudja tenni a felkarját, és így gyorsabbá tudja tenni az oltakozásnak a lezajlását. Nincs semmilyen rendkívüli szabály. Ne felejtkezzen meg senki arról, hogy maszkot viseljen az utazás közben, főképpen, hogyha csoportosan utaznak, hogyha idős emberek az oltópontra esetleg betegszállító vagy rokonság segítségével utazik. Más egyéb felkészülés nem szükséges. A saját kényelmi eszközeit, amire úgy gondolja, hogy szüksége lehet, nyugodtan vigye magával. Következő kérdésünk. Tudja-e az orvos, ha valamilyen betegségben szenved az alany, jelezni kell ezt előre? Igen, hosszan beszélünk mindig arról, hogy a krónikus megbetegedésben szenvedőket szeretnénk első körben megvédeni, ők az esendőbbek. A Nemzeti Egészségügyi Alapkezelőnek az információi, illetve az EST rendszer, tehát az egészségügyi szolgáltatók adatgyűjtéséből van információnk arról, hogy ki milyen betegségben szenved, milyen krónikus betegségei vannak, egy vagy akár több is. És természetesen ezen túl, hogyha még olyan betegség is közben felmerül, ami ebben az információs tárban még nem került rögzítésre, az nyilatkozatban, amit visz magával az oltakozó, ott is egyfajta információ áll rendelkezésre, és még helyben is megtörténik az oltóorvos részéről a kikérdezés. Tehát abban bízunk, hogy mindez az információforrás elegendő ahhoz, hogy az oltakozás, az oldhatóság tényét megállapítsa az oltóorvos. HVG kérdése. Az AstraZeneca-val a 60 év alatti krónikus betegeket oltják majd. Itt korban visszafelé haladva kezdődnek az oltások, vagy a fiatalok kapnak elsőként? Valóban ez egy szélesebb csoportot jelent, tehát a 18 és 60 év közötti krónikus betegek, ők nyilván nagyobb számban vannak az országban. Visszafele haladva fogunk menni, tehát a 60 éves korosztály és krónikus megbetegedésben szenvedők felől indulunk visszafelé az egyes korcsoportokba. Mind a kettő szempont fontos. Tehát nem kizárólagos az életkor ebben az esetben, hanem a krónikus megbetegedéseknek a serege is számít, hiszen van, aki fiatalon sajnos már nagyon sok krónikus megbetegedésben szenved. A házi orvosok az ő listájukat is meg fogják kapni, mint ahogy most a legidősebbek vonatkozásában is megkapták, és mindkét szempontot mérlegelve, tehát az életkort és a krónikus betegségeket egybevetve tudják meghozni a döntéseiket. A világgazdaság kérdése. Mikor indulhat be a lakosság tömeges oltása?
Hát erre csak azt tudom mondani, hogy abban a pillanatban, ahogy elégséges vakcina lesz az országban, reménykedünk, hiszen látjuk a beszállítási terveket, hogy egyszerre tömegesen tudunk oltani. Ezt elsősorban mind az összes vakcinától várjuk gyakorlatilag. A Pfizer, a Moderna, AstraZeneca, Sputnik és a Sinopharm vakcináit. Természetesen ezeknek még át kell esni mindazon hatósági vizsgálaton, amely felszabadítja a használatra ezeket a vakcinákat, és mi nagyon bizakodóak vagyunk. Terveink vannak, nagyon reméljük, hogy ez akár március elején is teljesülhet. Ebben bizakodunk. Köszönjük szépen, főorvosasszony! Önöknek köszönjük szépen a mai figyelmüket is, szép napot, viszontlátásra!